DVM Group elmúlt 26 évének legfontosabb projektjei, mérföldkövei az Eiffel Square irodaépület a nyugati mellett, majd ezt követően az Eiffel Palace irodaház. Talán itt volt az első komoly, teljes épületre kiterjedő Design and Build projektünk, és most a legújabb a Szervita téri épület, irodaház. A Szervita téri projektünk egy nagyon jó példa arra, hogy amikor ez az integrált tervezési szemlélet a gyakorlati életbe átkerül egy projekt megvalósításában, mert ott a koncepció-tervezési fázisban már az üzemeltetők el tudták mondani az igényeiket, hogy hogyan szeretnék majd a házat használni. A tervbemutatás során a Vimix nagyon hasznos eszköz volt, ezt gyakran használtuk. Emellett mindig készítünk rendereket is az épületről, de van egy bejárható modell, és ezt akár kézbe adjuk egy mobil applikáción keresztül, vagy kivetítjük, és bejárható az épület belső terei, az utcák, ahol ez érvényesülni fog. A Budapest belvárosának egyik különleges helyén vagyunk. Építészet történetileg egy rendkívül fontos hely. Az építészet történetnek szinte minden újkori emléke megtalálható, 18. századtól kezdve egészen napjainkig. Úgyhogy ebbe a történelmi térbe illesztettük be ezt az üvegszobrot. A Szervita projekten nagyon sok BIM megoldást kellett kitalálnunk. Példaképpen archikedes konszignációkat tudok megemlíteni, egyedi GDL elemeket programoztunk, a dokumentáció, automatikus dokumentációval nagyon sokat fejlesztettünk, csiszoltunk. Kezdetektől fogva úgy építettük fel ezt az épületmodellt, hogy abból minden olyan műszaki információ kinyerhető legyen, ami a beruházás előkészítése és a megvalósítása során szükséges. A homlokzatnál ez nagyon fontos kérdés volt. Ahhoz, hogy meg tudjuk határozni, milyen üvegeket használunk, mennyi hajlított üveg lesz benne, el kellett különíteni a modellben azokat a modellelemeket, amik hajlított üvegek, amik nem hajlítottak. Habár ez az épület alapterületében nem annyira óriási, de mivel minden elem egyedi rajta, nincsenek rajta ismétlődések, nincsenek benne ismétlődő elemek, ezért mégiscsak hatalmas adatmennyiséget jelent, és nem tudtuk egy fájlba kezelni. Van egy olyan eszköz az Archicadben, hogy poligon számláló, azt sokat kellett használni. Vizsgáltuk, hogy mikor éppen melyik modellelem tartalmazott túl sok poligont. A modellnézeteket kellett úgy beállítani, hogy mindig csak a legszükségesebb dolgok jelenjenek meg, mindig az, ami kell. Az egyedi GDL elemeinket ennek fényében programoztuk meg. Az engedélyezési terv is több körben folyt, és utána a kiviteli tervek is folyamatosan fejlődtek. Ugye azután, hogy kiad az ember egy tervcsomagot, egy ilyen ingatlanfejlesztési projektben óhatatlan, hogy újra és újra hozzá kell nyúlni, és nagyon fontos, hogy ezek a változások, ezek folyamatosan követhetők legyenek a modellben. Az Archicadnek a változáskezelőjét használtuk folyamatosan, úgyhogy mire kiadtuk a kiviteli tervet, akkor ez a kis változáskövető felhő, ez teljesen beborította már a modellt. Kivitelezővel a dokumentációkat, a műszaki dokumentációkat, a modelleket egy központi adatbázisban osztottuk meg, amihez mindenki jogosultság szerint hozzáfért, amihez neki szükséges. Ennél az épületnél találtunk egy olyan közös platformot, ami mobil applikáción futtatva az épület teljes modelljét a kivitelezők kezébe adta. Ez modell alapú is, és egyben PDF alapú is, úgyhogy a dokumentációt is tudunk vele olvasni, és a modell is elmetszhető, forgatható. Tehát nagyon érdekes tapasztalat volt, hogy az építkezésen a szerelésvezetők azok nem csak papírokat néztek, hanem mindenki forgatta vagy a tabletjét, vagy a telefonját, és megnézte, hogy itt most jót szerelt-e.
Ez is egy olyan automatizálási folyamat, ami segíti azt, hogy mindenki ugyanazt lássa a modellben, a dokumentációban, és ugyanazt akarja megépíteni, ne legyenek félreértések az építési területen. A Szervita téri épület egy nagy büszkesége a tervezőcsapatnak. Azt gondolom, hogy egy maximálisan illeszkedő, a jó értelemben vett történeti környezethez méltó épületet sikerült létrehoznunk. Nagyon egyedi az épület, tele egyedi megoldásokkal. Építészeti, műszaki, tűzvédelmi fejlesztés eredménye az, hogy ilyen lehet egy épület homlokzata. Szerintem ezt előttünk még nem vitte végig senki, úgyhogy erre különösen büszkék vagyunk.